Sziasztok srácok, itt egy újabb videóban és ebben a újabb videóban itt fogunk videózni a mamánál. Na, kezdjünk is neki. Közben eszem a chipset. Sziasztok srácok, itt vagyunk ebben a mai videóban, én is mamánál fogok videózni, mert fel ez. Hát, egy kicsit még. Ahogy mondják, hát a nézzük azt hiszi, hogy én beszélek. Akkor én nem szoktam. Primero piscina. Igen. Burger Cup Kínám van, és ezután pedig a boss jön. Most kell revive-ot vennem, ki kell raknom a Temu apnak a logóját, ilyen puzzle darab. Töltsétek le a maxot, a Minecraft fél megnézik híven, meg előfizetek elő, vagy jelentkezzetek be. Oké, de szétszólt, mondhat, csak csináltam. Ne, már megint revive-olnak. Na szóval is. Mivel inkább Brawl Stars videót rakni. Ballerina Tuntun vagyok. Na most ugye is menjünk a... Bokár. Buon camera. Netflix rám. És ottan fogom nézni, hogy nyert meg az életedet. Igen, a harmadik évadat, ami a utolsó. Szóval csúnyán beszélnek. Nem, basszus, nem tudtam, hogy ilyet lehet ezen csinálni. Vajon meghalt? Ugye a Squid Game-ben benne van jól a 450 fokos player. Ide, jó van, az ágyához. Én nem látom a hajó körül. Mennyit ihatott tegnap este? Nem annyit, hogy így berúgja. Megszámoltam a szodzsus üvegeket a kabinban, jó sokat vedelt. Jó. Talán berúgott, kijött hányni, aztán lezuhant a vízbe. Tegnap nagy hullámok voltak. Ó, akkor azt hallhattam az éjszaka közepén. Mit hallottál? Valakik dumáltak, aztán mintha dübörgés jött volna Most ki. már beszélhet. Hánykor volt ez? Kb. 3 körül, ugye? Igen, nagyjából. Szóval kijöttem, és Pak kapitány már fent volt. Kerestünk kellett volna a többiekkel együtt. Kutassuk át a környéket. De hangnyomozó. Itt nagyon erősek az áramlatok, szóval biztosan túl messzire sodródott.
És ha részegen esett a vízbe, kizárt, hogy életne. Tényleg egy hullára pazaroljuk a drága időt? 4 napunk van megtalálni őket. Kössünk ki a közelben, és keressünk egy új trónost. Nincs sok időnk. Mi támadunk először. De ez nem azt jelenti, hogy meg kéne ölnünk egymást. A szörnyetek pontosan ezt akarják. Tehát hozzunk egy kis áldozatot a nagyobb jó. Véget kell vetnünk a játéknak. Akkor is, ha ez bizonyos áldozatokkal jár. Harcoljunk együtt, és menjetek haza együtt! Aki szeretne csatlakozni hozzánk. Miért engem hoztál el Jong ideje? Mert te vagy a legjobb barátom. No, cicicetta, cercare di non avere tempo. No, io mi sto dando la mia Túlélted. Most már jól érzed magad? Allora questi a filmbe e mi Nem meg az életed túlélhetett. Persze. Hogy halt meg a csávó? Várjál már. Nem mutatták. Ja. Vettem babakocsit a most. Nincs sok időnk. Figyelj, most ide új hallod? Újra látod, nektek ide jó kutka kirakni. Esegít a kulkkal rajta. Aha, igen. Jó, ki kell mosni, mert Mi támadunk összevontuk először. ott, De ez nem azt jelenti, hogy meg kéne ölnünk egymást. A szörnyetek pontosan ezt akarják. Tehát hozzunk egy kis áldozatot a nagyobb jó. Véget kell vetnünk a játéknak. Akkor is, ha ez bizonyos áldozatokkal jár. Harcoljunk együtt, és menjetek Na, haza megpróbálj együtt! volna, hogy mondta, hogy te nem tudja. Engem Akkor hoztál el Jong ideje. jöjjön ki, ott Mert te adok vagy a legjobb barátom. elvittem neki kivettem már. Amikor mentem a gyerekek. Túlélted. Most már jól érzed magad? Edna itt a kint, szólt jártam, tudod, beittem kicsit Edinát, aki nagyon durva beért, hogy van. Mama, lekapcsolod ezt, légy szíves, ezt a világítást. Na jó, majd akkor ma óra beszélünk, jó? Mi van a többiekkel? Jó van, Krisztina. Reggel megyek Valkóra, Kakasítot. Megkértek Szilinak, hogy megyek csináljuk. John, de túlélte. Jó. Szia. Jó. Szia. Úgy tűnik. Még mindig nem fogta fel, mit művelt. Ja, azt a ventilációt írtam ki. Várjál. Hol adtam be? Várjál. Hogy is van ez? Az éjszaka folyamán 35 játékos esett ki, így jelenleg 60-an vannak játékban. A pénzjutalom 39,6 milliárd von. Mama, ilyen nincs, hogy 60-an vannak még a játékban. Valami, még 60-an vannak. Pedig már megnyerte egyszer ez az ember. Na, így mi? Így jó. Jaj, hívtak fel valami.
minden játékosnak 660 millióból jut. Na, Hamarosan újabb szavazást tartunk, hogy eldöntsék, folytatni kívánják-e. Engem miért hagytatok életben? Miért nem öltetek meg? Válaszolj! Miért pont engem? Miért hagytatok életben? Miért? én eljutom. Lőj, te Rádi! Gyerünk, lőj! Lőj már meg! Miért hagytatok életben? Mégis mit akartok tenni? Miért nem hallgattam meg vele? Szígyeztetek! Most már öljetek meg, kérlek! Azt akarja, hogy megöljék. A Sid. Kicsit vedd már lejjebb még így. Hol állsz a balma? Visszatértünk a kikötőbe. Új drónpilótát keresnek, folytatják a kutatást. Ne találjanak meg minket, amíg le nem zárul a mostani játék. Értettem, uram. Vámnyomozó! Szóljatok, amikor elindulhatunk! Kicsit vedd lejjebb így. Jó. Ja, és óvatosan a mólót! Nem vagy keseket. Nem feladni. Úgy, jó. Na. Itt megyek a majdnem. Nem feladni. Látszik a halkan. Végezve. Újabb szavazást tartunk, hogy eldöntsék. Hallod, tudok valamit, mama? Most derült ki valami. Na. Tudod, aki csónakozik a nyomozókkal? Én nem tudom, én nem tudok részkésztelenből. Na, én mindjárt megmutatom, akik csónakoznak. Ezek. Látod ezt ember? Na. Ez az öreg ember. Ezekkel van velük. Piros. Állarcosra? Ja. Jó lehet, de nem sokat láttam én akkor. Ezúttal a számaik Hallja. fordított sorrendjében haladunk. 456-os játékos. Most mondta neki a főnök, hogy végez velük. Utasokkal is. 3x számol. Válaszolta Ha az addig nem ember. szavaz, az tartózkodásnak Mikor? minősül. Reggel kötöl. 1, 2, 3. A 456-os játékos nem szavazott, tehát tartózkodik. A 448-as szavazhat. Kapcsoltam mindenbe. Jogi, nem bántunk! Szavazzál nyugodtan! Ja, mindenki, ahogy szeretne. Ne félj a többiektől! Arra szavazz, amire akarsz! Vedd lejjebb, te egy kicsit Marci. Mama, kapcsoltam! Tudod csak, hogy 9 óra. bocsánat. 9 óra. Összesítettük az áldozatainkat. 8 vezér és 27 katona. Helyettesítsék dolgozottakat és a lehető leghamarabb hozzák helyre az épületet. A VIP hamarosan itt lesznek. Igenis. Inkább nem van. Oké. Mennyi? Jaj, tudod, kell felkapcsolnom villat, ugye? Ott kell felkapcsolni, Marci. Kapcsolj. Na, menjünk már! Itt a villany, Marci. Hol tanultál megengedni? Észak-Koreában a nők is mit mondanak? Ez a válasz? Igen. És miért jöttél át délre?
Csak nem éheztél éjszakon. Vagy De esetleg ma megint adta arra a hangot, Imi. komoly zűrbe kerültél? Azt mondtad, hogy egy hajóba nevezünk. A rák van ezzel. És miért jöttél át délre? Csak nem éheztél éjszakon. Vagy Ama, esetleg most már nem 40-es szinten komoly vagyok. zűrbe kerültél? Mert tudod, még döntöttem a rekordot. Ezen? Azt Igen. mondtad, hogy egy hajóba nevezünk. De ki mit csinálnak, more? Nem jobb, ha megismerjük egymást? Ha ennek véget Kapcsolod a villanyt? akkor az túl messze van. De van itt egy isteni randi helyszín. Eljönnél velem? Hosszú történet. Ennek hadd lássam azt a... Jó. Tudok egy remek helyet oda lenni. Neked is bejön majd. Szabad, demokratikus döntésük értelmében a holnapi napon folytatódik a játék. Köszönjük mindenkinek! A nyeremény, ugye azt kiképe, hogy a reményük sok pénz. Pont az volt rá írva. Nem nyarítok. No. No. Akkor Aztán jött a műsorhoz. tényleg kell. Az egész csak kamu volt. Azt a mekkora fasz. Rosszák. Ahelyett, hogy kinyírták volna a többivel, visszahozták ide. Biztos, hogy az ő érdek. Vigo Matteo. Az összes vörös haverodnak a... Matteo. Megnőtt a nyeremény, és megnyertük a szavazást. Kurvakör! Mutassuk ki a hálánkat, nagy tapsot a vezérnek! Imi, Na, na megint adta arra a hangot. nem. Dehogy nem. Dehogy. Nem? Ezt a chipset hogy adtam volna rá? Fölötted köröző bosszúszomjas szellemek hoztak ide. Alessio. Csak Alessio. Számítok pedig a krokodil pedig Marca, Marci. Próbálsz menekülni előlük. mondok bénotokat. A sikosaik hangosabbá válnak. Számítok pedig A halálok percéig Alessio. Hanyadik pályán vagy, Imi? Alessio. Hanyadik pályán vagy, Imi? Imi? Most? Hanyadik pályán vagy te? 70? De még hogy? 125. Ja. Számítok pedig minden. Sokkal több név vagy amúgy. Jó van, de te nem mindig játszol. Nem. Hallgatom újra. Ennek én még gyakran Alessio. játszom. Számítok pedig minden. Alessio. Krokodil pedig színi. Ó, ne vitte basz meg. Mit gondoltok? Lesz belőle némi hasznunk. Szépen lassan. 1, 2... Semmi baj, nem kell félni. Már a 11-es is velünk van. Ez az, amelyik jó bőrben van? Az ő ajándéka. Hát legyünk hálásak neki. Figyelj, miért hoztad ide? Mert mind egy hajóba nevezünk. Szóval ismerjük meg egymást. Az elődeink elszúrták. Mert nem bíztak egymásban, és folyton titkolóztak a társaik előtt. De mi bízunk egymásban, szóval nem lehetnek titkaink. Ez az oka, hogy itt nem hordunk maszkot. Igaz?
Te vagy a 11-es. Van fogalmad, mennyi pénzt buktunk miattad, bazd meg? Nem érünk rá. Időben le kell szállítanunk. Mozgás. Gyere ide. Minden lépést megmutatok neked. Itt az ajándékod. Még él, igaz? Igen, de nincs magánál. Jó. Bontsuk ki a 11-es ajándékát. Rendben van? Megállni! Tedd le a kést. Mit művelsz? Hátra! Azt hittem, hogy már velünk vagy. Tudod, miért jöttem át Észak-Koreából? A parancsnokom pont olyan volt, mint te. És fejbe lőttem. Ne ölj meg! Én nem vagyok olyan, mint ezek. Én csak is a pénzért csináltam. Mentsd meg őt. Azonnal. Ha meghal, akkor te is. Junhee. Szereted az édes krumplit. Elég az enyém, te egyél csak. Na, Gi-hun, nézd. Enned kell. Legalább kicsit, jó? Én megértem. Csak azért tetted, hogy mindannyiunkat megments. Hogy Móresre tanítsd őket, és véget vess ennek. Bocsánat. Tudom, valahogy át kellett volna vinnem a tárakat. Miért kérsz bocsánatot, Hyunju? Ez mind Dehó hibája. Én láttam, anya is látta, és minden játékosnak nyilvánvaló. Dehó eljött a töltényekért, de amikor vissza kellett volna mennie, egyszerűen leült a földre. Amikor Hyunju odarohant, hogy elvegye a tárakat, már be is rontottak az őrök. Ha az anyám nem állítja meg Hyunjut, akkor már ő sem élne. Ugye jól mondom, Hyunju? Ülhetsz itt, de az nem hozza vissza őket. Az élőknek élniük kell, nem gondolod? Egyél, szépen kérlek, Gi-hun, és ha megszomjazol, így áll a vízből. Alig van magánál.
Huang, alszol? Nem, még nem. Nyomozó, ha ébren vagy, gondoltam dumálhatnánk egy ital mellett. Jó, gyere be. Oh. Nem kérek. Oh. Miről? Oh. Nem kérek. Oh. Miről beszélnél? Ki vele? Hát Puck kapitányról. Azt mondtad, majdnem megfulladtál, de ő kimentett a vízből, ugye? Igen. Meglőttek azon a szigeten, és a tengerbe zuhantam. A kapitány megmentett, és ő vitt be a kórházba. De nem is emlékszel semmi másra? A kórteremben tértem magamhoz, és anyám mondta el, mit tett Puck. Miért? Hát figyelj csak, tudod, mondtam, hogy hangokat hallottam éjszaka, és kimentem megnézni. Igen, Puck kapitány is hallott valamit. Akkor még nem gyanakodtam semmire. De így utólag belegondolva, ő tartott valamit a kezében. És mit? Egy csavarhúzót. Ki van ott? Ó, te vagy, Sve! A kapitány vagyok! Csavarhúzó? Az. Sötét volt, de tisztán láttam, hogy egy csavarhúzó volt nála. Gondolj bele, nem különös ez? Miért szorongat egy csavarhúzót éjszaka? Talán épp szerelt valamit. De akkor azt mondta, hogy már aludni próbált. Vagy fegyverként vette magához, mert nem tudta, mi okozza a zajt. Gondolod? Na jó, de akkor... Figyelj. Azt gondolod, hogy a kapitánynak köze van a drónos eltűnéséhez? Tudod, elég jók a megérzéseim, és valami nem stimmel Puck kapitánnyal. Egyre inkább... Puck megmentette az életem. És éveken át segített keresni a szigetet. Most is mellettünk áll a harcban. Jó, értem én. Nem azt állítom, hogy konkrétan ő csinált valamit szegény drónpilótával, csak van egy rossz... Te is ittál éjszaka a drónosunkkal, nem igaz? Hát igen, de nem sokat, csak néhány kupicát. Hajnalban indulunk. Menj és próbálj aludni. Ó, rendben van. Ja, és holnaptól kezdve semmi piálás. Jó. A negyedik játék. Kérjük a résztvevőket, hogy a személyzet utasításait követve vonuljanak át a csarnokba. Uram, megérkeztek a VIP vendégek. Azon versenyzők sorsa,
akik nem fogadták el a szabad, demokratikus szavazás eredményét, és a szabályokat megszegve erőszakkal próbálták leállítani a játékot. Nem toleráljuk a tisztességes verseny tönkretételére irányuló irracionális törekvéseket, ezért szigorú szabályzatunk szerint következetes és példás büntetéssel sújtjuk a lázadókat. Még egyszer köszönjük mindazoknak, akik becsületesen játszanak. Játékosok, elérkezett a 4. játék ideje. Kezdésképpen 2 nagy csoportba osztjuk Önöket. Kérjük, a játék kezdetét megelőzően hozzák létre a 2 csapatot. Egyesével lépjenek a rágógumi automatához, hogy megkapják a labdájukat. A golyó nem ért szervet vagy artériát. Össze is vartam, de... De mi? Túl sok vért vesztett. Átömlesztés kell, de nincs vér. Itt az enyém. Vércsoport? 0. Az biztos megfelel. Semmi baj. Még nem tudjuk, mi lesz a játék. Ha trükközöl, megöllek. Figyelem, játékosok! Bújócskát fognak játszani. Bújócskát? A kék játékosoknak 30 percük lesz megtalálni a kijáratot és elmenekülni, vagy a játék végéig rejtőzködniük kell a pirosak elől. És a keresők? Úgy lesz, mint gyerekként? Csak annyi a dolgunk, hogy megtaláljuk őket? A pirosmezes játékosok feladata, hogy felkutassák a kék csapat tagjait, és 30 perc alatt megöljék őket. Meg kell ölnünk őket? Megöljük őket? Pontosan. A pirosmezesek felkutatják, és megölik a kékeket. Aki nem képes rá, az kiesik. Szóval a többiek megölhetnek minket? Jól értette.
Ez micsoda? A tárgy, amit a kezükben tartanak, az aréna ajtóinak kulcsa. Felhasználhatják annak érdekében, hogy átjussanak az említett ajtókon. Ám ha egy ajtó kinyílik, többé már nem lehet visszazárni. Bocsánat! Ha ők elbújhatnak, vagy kijuthatnak az arénából a kulcsaikkal, sokkal könnyebb lesz nyerniük! Igaza van! Előnyük lesz! Nekünk ölnünk kell! A gyilkolászás sokkal nehezebb! Főleg puszta kézzel. Igen. Jól mondja, ez így nem fair. Azok nyilván nem térdelnek le elénk, hogy könnyű dolgunk legyen. Hogyan ölhetnénk meg őket puszta kézzel? Nyugalom, az aggodalmuk teljes mértékben érthető és jogos. Épp ezért a piros csapat tagjainak is készültünk egy kis ajándékkal. Nyissák ki a dobozt, és nézzék meg, mi az. Köszönöm. Hoppácska. A késekkel hatékonyabban rátámadhatnak a kék játékosokra. Ám a piros mezes versenyzők egymást semmi szín alatt nem támadhatják meg. Nem kapunk legalább egy pajzsot, vagy ilyesmit? Ők késsel jönnek. Mi meg csak simán szaladjunk el előlük, mi? Jól mondja. Nekünk is kellene valami. Jogos. Nekem csak egy kulcsom van. Hogy a fenébe tisztességes ez? Bármikor kinyithatjátok az ajtókat, és kimehettek onnan. Így van. Elég, ha elbújtok előlünk. Sokkal könnyebb a dolgotok. Pontosan. Igen, nehogy már rinyáljatok. Zsongde! Te jó vagy ebben, nem igaz? Lapítasz, mint egy patkány. Mielőtt elkezdődne a játék, kapnak egy utolsó esélyt, hogy változtassanak a sorsukon. Amennyiben valamilyen okból nincsenek megelégedve a kijelölt szerepükkel, meszt cserélhetnek valakivel az ellenkező oldalon, mielőtt elindul a játék. Azt mondja, cserélhetünk. Még cserélhetünk? Gyorsan cserélhetünk. Így van. Ha a másik fél is egyetért, elcserélhetik a mezüket, ezáltal csapatot váltanak. De a startot követően szigorúan tilos levenni a mezt vagy csapatot váltani. A szabályszegőknek természetesen nem kegyelmezünk. Kérjük, alaposan fontolják meg a döntést. Emberek, ő az új drónpilótánk. Nagyon örvendek. Nehezen találtam rá, szóval semmi szivatás. Igen is. Köszönöm. Rendben, tessék. Vegyél fel mentő mellé. Jó? Nem kell még egy baleset. Tudod, mi volt? Persze. Hol vagy? Siess már, indulunk. Wang, menjetek nélkülem, nem tudok csatlakozni. Most meg miről beszélsz? Maradnom kell, utána járok valaminek. A tegnapi témán kapcsán. Én általában nem csalódom az ösztöneimben. Szólok, ha megtudtam valamit. Kérlek, addig is. Légy óvatos Pakkal. De csve, ez... Jó, ideje elindulni. Mehetünk? Igen, menjünk. Mi a fene ütött beléd, hogy így előbukkansz a semmiből, és idehívsz korán reggel, az Istenért? Mondtam, sok a meló, totál szanaszét vagyok. A főnökünk meghalt. Mi? A főnöknek annyi? Mi történt vele? Az hosszú történet. Na de miért hívtál ide? Mit akarsz tőlem? Mondd már! Ha? Jó, én kiszálltam, hogy rendes életet kezdjek, de azért... Nyugi már, itt nem erről van szó. Megvan a kőpapírrolló -1? Persze. Rendben, a főnök meg én, mi játszottuk ezt a játékot. És csak vissza kellett volna húznia.
Mindegy. Menjünk, együnk egy tál levest. Ne, fejezd be a sztorit. Mi lett a főnökkel? Induljunk. Múlt közben elmesélem. Várj, hát miket beszélsz itt nekem? Hogy hallad vele valaki a kőpapírollózásba? He? Ehelyett egyik őtök sem hagyhatja el élve. Akkor mit tegyünk? Közületek csak is én, a nagy tengeri sámán. Csak én ismerem az élet útját. Hiszek neked, Hiszek szavaimban, tengeri sámán. Csak benned hiszek. Már látom is az összes benti utat innen kintről. Nem a szemeimmel látok! Az ég és a föld istenei mutatják az utat! A kezeimen át! Akik követnek engem, tovább élnek. Jöjjön, Minsu. Azok pedig, akik az utat Öltél már meg valakit? Rémes halállal lakolnak! Figyelj, nincs sok időnk. Ha képtelen vagy rá, inkább cserélj csapatot. Tök jó vagy a bujkálásban. Minsu, tegnap éjjel mindenhol kerestelek, de tényleg, mégse találtalak. Hol is rejtőztél el? Ha? Ennyire féltél tőlem? Okos vagy. Jó, hogy elbújtál. Az a kis picsa Wonderwomannek képzelte magát, és úgy beszélt velem, mint egy darab szarral rohadt kurva! Láttad? A francba, basszus, láttad, mi? De elbújtál, mint egy kis patkány, nem jöttél elő. Ha megmented, biztos alád feküdt volna a kis picsa. Ó, Minsu. Tetszik, ahogy most nézel. Őrizd meg ezt az állapotot. És csak gyilkolj. A faszfej Thanos szerencsére halott. És nem maradt más a csapatunkból, csak mi ketten. Ha te is meghalsz, tök magányos leszek. Szóval legyél végre férfi, Minsukám. You can do it, my bro, Minsu! Minsu! See you again, Minsu! Junhi, cserélj velem. Tedd el a kulcsot, vigyázz rá. Csak is így élhetjük túl. Nem érdekelsz. Tudok vigyázni magamra. Nem hagyom, hogy belehaj. Te nyilván semmit se tudsz kezdeni azzal a késsel. Ne tegyél úgy, mintha jól ismernél. Talán jogos, de valamit tudok. Nem tudnál gyilkolni. Kérem azt a kést. Elrejtelek valahová, aztán később elmegyek, érted? Megvédelek. És a babánkat is. Te könnyen megölnél valakit? Ha kell. Mindenkit megölök, ha ez az ára, hogy mi ketten kapjuk meg a pénzt. Én pedig bármit megtennék a babámért. Akkor... megölhetsz engem. Amikor elindul a játék, megkereslek. És leszúrhatsz, aztán tovább jutsz. Te és a baba túlélitek. A kést add ide. Én inkább cserélnék valakivel, hogy mindketten kékek legyünk. És így majd együtt megoldjuk, hogy... Anya, neked rossz a térded. Amint pályára lépünk, hát azok ott nekünk fognak esni a késeikkel. Ha együtt maradunk, mindketten meghalunk, ez egészen biztos. Mindketten meghalunk. De neked nem menne. Azt hiszed, meg tudsz ölni egy embert? Már kiskorodban is, amikor a nagyobbak bántottak. Hagytad, hogy bucira verjenek, nem bunyóztál. Életedben nem ütöttél meg senkit. Soha, egyszer sem. És te, anya?
Te képes lennél csak úgy leszúrni valakit? Apa állandóan vert téged, de nem szálltál vele szembe. Én megteszem. Vagyis megpróbálom. Köszönöm. Szép! Jó. Kösz szépen! Figyelj, hajlandó lennél meszt cserélni velem? Hallgass meg! Ha most cserélsz velem, a társad leszek, és védelmezlek. Jó? De akkor meg kellene ölnöd valakit. Add már ide! Ezt bízd csak rám, jó? Ölök is, és védelek is. Bízz bennem, én tartom a szavam. Na? Na? Ah. Mi az? Mi bajod velem? Elmondod, miért bámulsz engem? Tényleg? Azt hiszed, csak az én hibám volt? Mit követtem el? Hadd halljam! Nem nyerhettünk volna. Teljesen reménytelen volt a harc. Baszd meg! Ne bámulj már így rám! Nem az én hibám volt! Ha a másik csapatra támadtunk volna, lett volna esélyünk. Megnyerjük a harcot és a szavazást is! A te hibád volt. Azok az emberek a röhelyes tervek miatt haltak meg! Te vagy a hibás! Te ölted meg őket a picsába! A játék hamarosan kezdetét veszi. Kérem a kék csapat tagjait, hogy készüljenek fel az arénába történő belépésre. Megismétlem az utasítást. A játék hamarosan kezdetét veszi. Mi van Cvevel? Miért nem jött velünk? Felhívott és beszéltem vele. Közben jött egy családi ügy. Csak így? Azt mondja. Talán inkább megijedt. Mert a hozzá hasonló, nagyhangú, keménykedő alakok rendszerint a leggyávábbak. De talán jobb is így. Csak egy nyomorult magánzó, aki túl sokat piál. Anya, rejtőzzel jól. Megteszem, amit kell, aztán elmegyek érted. Anya, ott leszek, és megvédelek téged. Jongsik, amikor apád berúgott állandóan, azzal fenyegetett, hogy megöl. De melyikünk halt meg először? Mondd csak! Hát apa. Azt hitted, hogy itt halok meg, ha? Egyébként meg van fegyverem. Végszükség esetére. Ne aggódj, túl fogom élni. Szóval csak magadért küzdj. Az a lényeg, hogy életben maradj. Aztán hazamegyünk, és nem lesz baj.
szabad. Bent megtalállak. A pirosmezes játékosok 2 perc múlva megérkeznek. Rejtőzzenek el, nehogy megtalálják önöket. Hé! Most szóródjunk szét, keressük a kijáratot, ne csak bujkáljunk! Az, aki megtalálja a kijáratot, hangosan kiabál, hogy a többiek is kijussanak! Jó ötlet, jó ötlet! Na, segítsünk egymásnak, és akkor mindannyian túlélhetjük! Kis nyúl feje nagy, gyere elő, bárhol vagy. Kis nyúl feje nagy, gyere elő, bárhol vagy. Kis... Összefogsz velem? Mi van? Azt hiszed, hagyni fogják, hogy meggyilkoljuk őket? Nyilván nem. Küzdenek majd ellenünk, ahogy tudnak. Így sokkal könnyebb dolgunk lesz, ha segítünk egymásnak. Minden rendben. Gümdzsa, Juni! Velem kell jönnötök. Óvatosan. Figyelj, hogy úgy mondjam, nem párkapcsolatra vágyom, oké? Csak egy éjszakás kalandra. Te kinyírtad a Fasztánoszt, és ez tök vagány volt. Piros csapat, beléphetnek. Mi lesz? Let's get it! A te hibád volt. Hall engem, uram? Hála az égnek, még életben van. Mit csinálsz? De megígérted. Azt mondtad, ha megmented... Most megmentem az életed.
Fújta ki nem, megyek. Mit csinálsz? Növeli az erőt és az önbizalmat. Elég jól jön egy ilyen szituban. Thanos az a kibaszott seggfej. Mindegy, hogy hány piára hívtam meg a klubban, szarba se vett. Állandóan megalázott és folyton Namsu-nak hívott. Hogy baszódna meg. Hé, Namsu! Namgyu! Namsu! Namgyu vagyok! Namgyu! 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 Addig mondogattam, amíg vérezni nem kezdett a füle, de... Hülye pöcs. A nagy Myongi. Kérsz egyet? Köszönöm. Nagy lelkű vagyok, mert kicsináltad Thanost, érted? Mondom, nem. Később már hiába könyörögsz. Follow me! Nyomjuk, hagyj hújjuk ki a nép fele! Biztosan tudni fogod, hogy merre van a kijárat? Nem szemmel keresek utat. Én azon lelkek hangját hallgatom, akik meghaltak ezen a helyen. Vagy kövessetek csendesen, vagy távozzatok tőlem, ha nem elég erős a hitetek! Bocsáss meg! Hiszek neked! Hiszek neked a végsőkig! Igen, én is! Én is hiszek! Hé, te meg mit ácsorogsz? Nem jó a kulcsom. Nem jó? Állj már félre! Gyerünk! Add a kulcsodat. Jól van. Elkérhetném?
Hadd nézem azt. Mire jöttél rá? Az ajtókon többféle zár van. Szerintem 3 kör, 3-szög és négyzet alakú. 3 között megvan mind 3-féle kulcs. Az enyém egy kör, itt a 3-szög és a négyzet. Ugye? Szerencsénk van, hogy összeálltunk. Az már igaz. Én már akkor éreztem ezt, amikor 3 mentünk ki a mosdóba. Igaz? Igen. Ez esetben, hát itt van a kulcsom, és legyen inkább nálad, Hyunju. Így sokkal gyorsabbak és hatékonyabbak leszünk. Biztos jó így? Kérlek, ne bánts! A 310-es játékos kiesett, a 260-as játékos tovább jutott. Nyugodj már meg! Veled vagyok! A francba! Arra! Akkor gyere! Faszomat csinálsz! Jongi, segíts már! Öld meg! Gyertek, gyertek! Kérlek, ne ölj meg! Családom van, könyörgök! Kérlek szépen! Na jó, ennyi. Ne csináld! Mi? Hogyha megölöd, te tovább jutsz, én viszont nem. Vagy kinyírunk még egyet. Honnan tudjam, hogy segítesz majd a következőnél? Semmi nem kötelez rá. Akkor mi legyen? Egyszerre. Egyszerre szúrjunk.
Hű, hát ennek aztán baszottul van értelme. 1, 2, 3. A 235-ös játékos kiesett. Arra! Gyertek ide! Figyelj, Miongi. Láttad a szemét, amikor meghalt? Lassan kihunyt a fénye. Egy játékbaba személye, ahogy a picsa szeménél is. Elképesztő, nem gondolod? Mit csinálsz? Ezzel már kinyithatjuk az ajtókat. Mozdulj már. Fejenként fél áldozatnál tartunk. Te aztán baszott kemény vagy. Várj már meg! A 105-ös játékos kiesett, a 96-os játékos tovább jutott. A francba basszus, láttad mi? Te elbújtál, mint egy kis patkány, nem jöttél elő. Ha megmented, biztos alád feküdt volna a kis picsa. Szóval legyél végre férfi, mint szugár. Johnny! Johnny! Menj már innen! Fogd már fel! Csak ki kell nyírnom azt a picsát! Vagy add át helyette a vénasszonyt! Háromszög. Te nyisd ki. Állj félre. Az Istenit, mi a fene ez? Hé, várj! Ne! Kérlek szépen! Ne! Mutasd a lábad. Rá tudsz állni? Menjünk. Biztos meghallotta valaki. A 232-es játékos kiesett, a 349-es játékos tovább jutott.
nem kibaszott mókás? Na, ez jó lesz, így. A 411-es játékos kiesett. A 124-es és 333-as játékos tovább jutott. Sikerült neki. Kinek? A barátomnak. Barát? Ó, az, akivel csapatot cseréltél? Ő azt mondta, hogy segít, ha végzett. Inkább ne számíts rá. Nem biztos, hogy megtalál. De megígérte nekem. Biztos megkeres. A nagy nyongi! Most meg hova mész? Meg kell találnom valakit. A csini csajodat? Ha? Mi értelme van? Megvédenéd? Oké, segítek a lúvnyával. Ha bántod, esküszöm, kinyírlak. Eddig tök okos voltál, most meg drámázni kezdesz? Látom, ez szerelem. Te vele vagy zumbó! Totál beleestél. Szerelem a vágy, váranászi ágy, minden csupa báj, kiderül a táj. Melodráma! Segítek megtalálni. Nem kell. Mi lesz, ha belefutsz egy kékbe, miközben a csajt keresed? Bám, érted? Akkor mi lesz? Kit érdekel? Én már tovább jutottam. Ne csináld már, te puha pöcsi nyomi! MG Coin a nagy nyongi, így mentél csődbe. Joey! Joey! Na jó, Mjongi. Mindenkiket kinyírunk, akit meglátunk. Gondolj bele! Elvileg egyet kell megölni a továbbjutáshoz, de nem tiltották meg, hogy folytassuk a bulit. Szóval, ha több kékseggarcot végzünk ki, nem marad elég a pirosak számára. Tehát minél több kéket ölünk meg, annál több pirosat ejtünk ki a játékból. És ezáltal növekedni fog a nyereményünk. Érted? Vili? Kurva jó, nem? Baszott értelmes terv. Most ülj le egy kicsit. Mutasd a lábad. Kificamodott?
Én azt hiszem, hogy eltört a bokád. Most mi legyen? Így lehetetlen tovább menni. Szóval egyelőre maradjunk, és várjuk meg itt, hogy mi lesz. Miattam nem kell itt maradnotok. Egyedül is el tudok rejtőzni. Menjetek és keressetek kijáratot. Majd én itt maradok vele. Hogy? Menned kell, Yonju. Így is. Nagyon lelassítottunk. Csak bajba kevernénk. Jó ég! Mi az? Mi? Istenem! Elfolyt a magzatrész! Mi? Most mi legyen? Uram! Emlékszik rám, ugye? A vegyhűlős játéknál. Összeálltunk és együtt mentünk be az egyik szobába. Volt ott az anyukájával, ugye? Nekem is van egy beteg anyukám. Nagyon szeretem. Rákos szegély, rosszul van és kórházban fekszik. Kérem, kímélje meg engem. A 172-es játékos kiesett, a 203-as játékos tovább jutott. Mély levegő, aztán kifúj. 1, 2. Jól van. Hey, gyere vissza, te kezé! 3. Nyomd. Jól van. Nagyon jó. Yonju, gyere ide és fogd Chungi kezét. Rendben. Jó, kész vagy. Oké, még egy kicsit. 1, 2. Nyomd! Azt hiszem, már voltunk ezen a helyen. Tényleg? A hangok vezettek ide? Azaz! Hallom a lelkek szavát az ajtó mögül. Ez egy kör. Lám, már is remeg a kulcsom. Ez itt a kijáratunk. Hiszek neked, sámán. De sámán asszony.
hiszed, hogy árthatsz nekem? Kérlek, ne! Eltörlöm a rossz karmádot. Ne! Őt keresed, igaz? A 388-ast. Aki elárult titeket. Láttam azt az árulót. Az előbb láttam odakint. Megsérült a lába. Arra ment és vérnyomokat hagyott. Menj és öld meg! Most végezhetsz vele. És ha meggyilkolod, megszabadulsz a rossz karmától. Látom a fejét. Jó, megint. 1, 2, 3. A 440-es játékos kiesett. A 192-es játékos tovább jutott. Elnézést. Nem láttad Samit? Magas lány, középhosszú hajjal. Lamgyű meg akarja ölni. Kérlek, segíts! Meg kell találnom Samit! Kérlek, segíts nekem! Édes Istenem! Köszönöm szépen! A 134-es játékos kiesett. Szerelem vágy, áradászi ágy, minden csupa vágy, kiderül a táj. A vágy, szerelem a vágy, áradászi ágy, minden csupa vágy. Minden csupa vágy.
Nem kibaszott mókás! Na, ez jó lesz, így! A 411-es játékos kiesett. A 124-es és 333-as játékos tovább jutott. Sikerült neki. Kinek? A barátomnak. Barát? Ó, az, akivel csapatot cseréltél? Ő azt mondta, hogy segít, ha végzett. Inkább ne számíts rá. Látom a fejét. Jó, megint. Jaj, de jó! Megvan a kijárat. Már kimenekülhetünk együtt. Siessünk! Siessünk! A nagy Myongi! Leöltél még egyet? Igen.
tökön van? Bujkálott valaki? Nincs itt senki. Nem csikolj! Menj. Maszlém, Thanos! Kiírtsuk mi a félvilágot! Legyen elég idő! Yonju az előbb azt mondta, megtalálta a kijáratot. Szóval biztos a közelben lehet. Nem maradhatnánk itt, amíg véget nem ér. Az túl veszélyes. Meghallják a kicsit, és ide jönnek. A mindenit. Tényleg itt van a kijárat. Te ostoba! Nem is figyeltél rám? Mindhárom kulcs kell hozzá. Hálásan köszönöm! Édes Istenek! Hülye picsa. Kérlek! Te mocskos gazembertől! Ezért a pokoltizén fogsz elégni! A kegyetlen istenek darabokra törik majd a nyombat testedet! És az összes belső szervedet pipi mosolják áruló! Elnézést. Nem láttad Samit? Gihun, én tényleg csak jót akartam. Nem, soha nem voltam katona, csak hazudtam. Soha nem voltam a fegyveres erőknél. Még életemben nem lőttem, a tetkóm is kamu. Hazudtam, hogy bevegyetek a csapatotokba. Mert ha veletek játszhatok, akkor egy ilyen lúzer is nagy dolgokra lehet képes. Te vagy a hibás. Gihun, én tényleg elvittem volna a tárakat, esküszöm neked. Már be is gyűjtöttem őket, és el akartam indulni velük. De hirtelen
Hirtelen, nagyon, meg... Jöttem! Te voltál a hibás! Megölted őket! Te ölted meg mindegyiküket! Gyilkos! Sajnálom! Ne ölj meg! Kérlek! Kérlek, ne ölj meg! A 350-es játékos kiesett. A 353-as játékos tovább jutott. Na sziasztok, srácok! Videónak ennyi is lett volna. Na hello! Bye!